Sziasztok! A lelkitársakat nézzük meg, hogy mi újság velük, mit lehet róla tudni, vagy róluk tudni, hogy vannak ők. Az én értelmezésemben lelkitárs nem csak férfi és nő lehet, hanem azonos neműek is, és nem párkapcsolatról van szó csak és kizárólag, hanem bármilyen más kapcsolat lehet, akár munkatársi, baráti, vagy tulajdonképpen szülő-gyermek viszony is. És a lelkitársi kapcsolat az én tudásom alapján az egy lélekcsaládba tartozóknak a kapcsolódása, ami azért van, hogy ők segítsék egymást az életfeladatuk, illetve a karmikus feladatuk megoldásában, és megnézzük akkor, hogy vannak ők most. Mit mutat az ő kapcsolatuk jelenleg, mit lehet róluk tudni, mit lehet róluk tudni most, mi van az ő kapcsolatukban. Ugye az előbb itt mondtam, hogy karmikus meg életfeladat. A kettő nem ugyanaz. A karmikus feladat az az, amikor okozok valakinek valamit, tehát amikor valakivel kedves vagyok, és akkor én jót adok, és valamikor azt fogom visszakapni, de olyan is van, hogy valamikor más valakivel rossz vagyok, és akkor azt fogom visszakapni, nem feltétlenül ebben az inkarnációban, a léleknek van ezzel dolga, és mint a bumeráng, tehát úgy kell elképzelni, mint a bumeráng, eldobom, mondok itt valamit, és akkor például csúnyát, vagy rosszat kívánok, és akkor az vissza fogom kapni. Tehát például, aki kötésekkel foglalkozik, mind aki csinálja, mind aki kéri, azoknak tudniuk kell, hogy azt ők vissza fogják kapni. Lehet, hogy nem most, és vissza fog ütni. Az a jobbik, ha még ebbe az életben, mert akkor nem lesz belőle nagy, nem lesz belőle lavina, hanem mondjuk olyan súlyú lesz, mint amit csináltam, és akkor így kell elképzelni a karmikus feladatokat, vagy a karmikus terheket, és a lelkitársak azért találkoznak, hogy ebben segítsenek megoldani. Mert bizony, hogyha én nekem egy ilyen korábbi inkarnációban elkövetett ilyen negatív dolgot kell most megtapasztalnom, hát az nem biztos, hogy kellemes, úgyhogy ott nagyon jól jön a segítség. De az is lehet, hogy én okoztam például valakinek szörnyű dolgokat, és akkor úgy kapom vissza, úgyhogy akkor meg azért jön, hogy ő lesz az például, aki visszaadja, és valamiképpen ott lesz mégis a szeretet, és könnyebb lesz így elfogadni tőle, tehát így lesz letudva a karma, és ezért mondom, hogy ez a karmikus feladat. Az életfeladatunk meg egészen más tud lenni, az a karmikus feladaton kívül van, az a szellem és a léleknek a fejlődéséről szól, és az emellett van párhuzamosan, tehát hogy így, amikor néha szoktátok kérdezni, hogy mi az életfeladatom, meg egyebek, ez nagyon-nagyon összetett, és nagyon sok részből tevődik össze, úgyhogy nem lehet azt mondani, hogy ez vagy az, hanem van egy lista, és akkor abból a lehető legtöbbet érdemes kipipálni, és ezért jön a lelkitárs, hogy ebben segítsen nekünk. Na, ez a lelkitársal való kapcsolódás, meg arról szól most, hogy olyan, mintha itt titokban dühöngene valamelyik őjük, mert hogy a kettőtök kapcsolata nem igazán működik, úgy néz ki, mintha itt valamiféle eltávolodás lenne, és az egyik őtök, vagy akár mind a kettőtök ezen nagyon sokat problémázik, magában leginkább, titokban, és nem túl jól éli meg. Na nézzük akkor itt a katonatisztet. Hiába vannak vágyak, remények, ez mind semmi, hogyha most külön vagytok. Tehát olyan, mintha lenne kettőtöknek egymással akár párkapcsolati dolga is,
és mindkét részről lehet erre igény, de ez most ki van nullázva. Hát mint ahogy az előbb mondtam például, hogyha van egy karmikus teher, akár kettőtök között, vagy más valakivel például, akkor előbb azt kell megadni. Tehát, hogy így azért például megvan ezek a sorrendek is, hogy nem lehet úgy életfeladatot megvalósítani, hogyha nem tudtam le a karmámat, azzal kapcsolatos karmát, akkor az úgy nem lehet. Tehát olyan, hogy azt úgy nem lehet megcsinálni, hogy nekem van még adósságom, mint ahogy például a anyagi világban, hogy van már egy hitelem, de veszek fel még mellé 3-at. Nem, itt nem lehet ebben a világban, hogyha van egy adósságom, akkor azt megadom szépen, és akkor majd utána lehet előbbre jutni, utána lehet takarékoskodni, ugye az anyagi világban lehet azt csinálni, hogy van hitelem, és akkor mellette én meg takarékoskodok, és gyűjtöm a vagyont. Hát ott nem, ebben a másik térben azért ez nem így működik. Na nézzük még itt a bosszúságot. Láthatóan lelkileg is megvisel benneteket ez, az, hogy nincs találkozás, vagy nagyon nehezített a találkozás, ez mindenképpen mindkettőtöknek nagyon rosszat jelent, vagy rosszul élitek meg. És például, még ami most eszembe jutott, hogy lehet, hogy valakinek eszébe jut, hogy miért beszélek én ilyeneket, mert nem érdekel, hát pedig ez a lényeg, ugyanis ha nem tudod, hogy miért történik, mi történik valójában, akkor nem fogod tudni értékelni, ha ő egyszer csak megérkezik, ez a személy az életedbe, akkor nem fogod tudni értékelni, mert tehát nem arra fogod használni ezt a kapcsolatot, felhasználni, vagy nem úgy fogod, ahogy abból mindenki, beleértve téged őt, és a legtöbbet tudja kihozni, és én ezért mondom el, mert hogy ez egyrészt nem nagyon terjedt el, vagy nem nagyon beszélnek erről, másrészt amit beszélnek is elég sok félinformáció van, és akkor én a másik felét vagy egybe elmondom. Na megnézzük akkor, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, és akkor ez következik, hogy mit tudhatunk meg az ők gondolataikról, hogyan gondolnak egymásra, kettőt kérek, a férfi mit gondol a nőről, és a nő a férfiről. És a férfi itt a férfivel jelölt szemét jelenti, a nő pedig a nővel jelölt szemét, tehát az, ahogyan ti behelyettesítitek. Na hát a férfinek úgy látszik, hogy ő nála a családi viszonyaiban jelentős átalakulás van, akár az is megtörténhet, hogy az ő esetében például a családi hitrendszer, a családból hozott hitrendszernek a megváltozása, lecserélése van éppen folyamatban. Megnézzük a házat, és a halált is. Úgy látom, hogy nem olyan könnyű ennek a megváltoztatása, mert nagyon erős itt a ragaszkodás. Sok esetben lehetséges az is, hogy a ragaszkodás azért van, mert azt súlykolták beléjük. Más esetekben például, amikor egy rák leszálló holcsomó van, vagy egy 4-es házas leszálló holcsomó van, akkor bizony ott neki nehezítő körülményként ott van, hogy ő a családja nélkül nem tudja elképzelni az életet, és akkor neki az a karmikus feladata, hogy ezt felismerje, és akkor a bakfelszálló holcsomó felé menjen, tehát saját magát egy kicsit előbbre helyezze, mint a családját. Na hát ezt nagyon nehéz megcsinálni, főleg akkor, hogyha már ezt több inkarnáción keresztül sem tudta megvalósítani.
És na hát így lehet elképzelni, hogy jön egy lelkitárs, aki segít például azzal, hogy ő szerelmes lesz, és akkor így erre szoktam mondani, hogy van olyan kapcsolódás, amikor jön egy személy, és azért jön az életünkbe, hogy őt kihozza abból a házasságból, kihozza abból a párkapcsolatból, abból a családból, mert neki ott ilyen leszálló holcsomóval ilyen visszahúzó energia van, az a karmikus feladata, az az adóssága ott, és másfelé kellene menni. A női résznél pedig azt látjuk, hogy szerinte, a női fél szerint túlagyalja a férfi. És akkor látjátok, amit az előbb mondtam, hogy ezért mondom el, ezért van ez a sok fölösleges mellének tűnő mellébeszéd, hogy megértsük, hogy ő azt hiszi, hogy a férfi túlagyalja. Pedig nagyon erős karmikus teher van neki ott, és ettől nagyon nem könnyű megszabadulni, még akkor sem, hogyha nagyon erősek az érzések. Megnézzük itt akkor az ellenséget, hogy mi ez a nehezítő a nő szerint. Hát a nő úgy gondolja, ő ilyen leegyszerűsítve mutatják itt a lapok most, hogy ő úgy gondolja, hogy itt egyszerűen csak el kellene válni, de ő túlságosan is tekintettel van a családra, vagy arra a személyre, aki ezt az egészet így kézben tartja, visszafogja, és emiatt aztán rengeteg veszekedés és rossz állapotok vannak. De ha ezt másik irányból nézzük meg, azt, hogy itt tulajdonképpen egy karmikus tehernek a lepakolása van, ami már sokszor, akár sokszor próbálkozás, hogy megszüntesse, vagy így meg van nehezítve például, akkor bizony az nem egy könnyű feladat, és akkor ilyenkor ez ilyen nagyon kis felszínes, kis meggondolatlan gondolkodásmód, hogy túlagyalja, egész egyszerűen csak el kellene jönni. Hát igen, hogyha csak ennyi lenne, akkor meg is tenni, de nem erről van szó. Itt sokkal-sokkal több minden van, úgy látszik. Na megnézzük akkor, hogy hogyan éreznek ők egymás iránt, mit éreznek egymás iránt, lássuk azt, kettőt ismét, hogyan éreznek egymás iránt ezek a lelkitársak, a férfi mit érez a nő iránt, a férfi mit érez a nő iránt, és a nő a férfi iránt. Jó, hát a férfi úgy látom, hogy ő folyamatosan a régi kötelékeire fókuszál, tehát ő neki nagyon erős lehet benne ez a kötődés, és ezt nagyon nehezen tudja elengedni. Na, nézzük a levelet. És az ajándékot is. Hát azért annál is inkább, mert hogy ez a kötődés az azon alapszik, hogy nagyon értékesnek látja a múltjukat, a közös múltjukat, vagy azt, amit el kellene engedni, az egy nagyon értékes a számára, illetve jelentheti még azt is, hogy ő ebben szocializálódott, ebben a környezetben, és ezt így nagyon nem tudja elképzelni, hogy ő hogy tudna másképp élni. Hát én egész életemben így éltem. Hát hogy tudnék én máshol, más körülmények között, más emberek között élni? És ez az, ami megnehezíti a női lélektárshoz való kapcsolódást, mert valószínűleg ő pedig egy teljesen más közegben él. És a nő részéről meg látjuk azt, hogy ő kezdi feladni ezt az egészet, kezd lemondani arról, hogy itt ebből bármi is lehetséges. Nézzük a fájdalmat, a szomorúságot. És hát úgy látom, hogy ő tényleg úgy éli meg, hogy itt minden összeesküdött ellenük, és
és az egésznek az oka tulajdonképpen amennyire a férfi ragaszkodik a családjához, ahhoz vagy a jelenlegi családjához, vagy ahhoz, ahova született, ahhoz a családhoz, és úgy érzi, hogy itt se a vágy, se a remény nem elég ahhoz, hogy ezt a fajta szoros köteléket hát elvágja, és csak a bánat marad neki osztályrészül a férfival kapcsolatosan. De hát remélem, hogy amit így most elmagyaráztam, hogy ezek így sokkal bonyolultabb dolgok, és ha így megértjük, és ezáltal tisztánlátást nyerünk, ez a vízöntőnek a jelének a pozitívabb megélése, ahol most a Plutó van, és ő pont ezért jön oda a vízöntőbe, jött oda, hogy erre rávegyen bennünket, hogy ilyen pozitívan, tisztánlátással, tudáson alapuló tisztánlátással éljük meg az életünket, akkor utána elkezd segíteni bennünket, és én ebben szeretnék ezzel a sok fölöslegesnek ítélt beszéddel nektek a hasznotokra lenni. Na, megnézzük, hogy mire lehet számítani a következő 1-2 hétben. Ebben a kapcsolatban mi történik. Na, hát úgy látszik, hogy itt azért megújulnak a dolgok. Közöttük valamiféle megújulás lehetséges, ami figyelembe veszi a kettejük múltját, ugyanakkor mégis egyfajta a múltbeli szokásokat, de ugyanakkor mégis egyfajta frissességet hoz bele, akár a kommunikációban, tehát lehet, hogy olyan régen a kommunikáció nem volt valami fényes, nem volt valami mélyreható, és abban változik, vagy valami olyan változás történik, aminek hatására itt azért a kommunikáció is érintve van. Na, nézzük az utazást. Hát itt a családi vagyonnal, a családi értékekkel összefüggésben derülnek ki olyan dolgok, hogy ráébredve egyikőjük vagy mindkettőjük, hogy hamisságon alapul, tehát hogy itt csak a látszat volt. Ez nagyon jellemző a mai világunkra, hogy a látszatra adunk. Például akkor is, amikor csak social médiából tájékozódunk és a valóságot elfelejtjük, akkor is látszatvilágot élünk, látszat dolgokat, és itt azt mutatják a lapok, hogy fizikai szinten itt bizony néhány dologra fény derül, néhány dolog kiderül, hogy hát egészen más, mint amit eddig mi hittünk, vagy ők hittek róla. Megnézzük még itt az örvendezést. Hiába van itt valamiféle remény, mégis úgy látszik, hogy nem lesz azonnali hatása ennek a változásnak, ennek a megújulásnak, nem lesz azonnal látható eredménye, de valahol a mélyben azért elindulnak ezek az átalakuló folyamatok. Úgyhogy ez az, ami most így a lelkitársaknál látszik. Remélem, hogy hasznos volt számotokra, és igyekszem ezeket így elmondogatni, hogy mi miért történik, mert nagyon fontos, hogy lássuk, hogy az életünk az messze több, mint amit mi el tudunk képzelni, és megvan benne a szabad akaratunk, de jó lenne, hogyha az előre eltervezett dolgokat tudnánk a dolgokról, és azt szerint csinálnánk, mert akkor nagyobb esélye van arra, hogy boldogan éljük meg az életünket, és ebben igyekszem a segítségetekre. Úgyhogy köszönöm, ha itt vagytok és meghallgatjátok, és ha valamilyen kérdésetek van, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, ott tudtok engem keresni.
Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket is, ha megírjátok a kommentbe, hogy ezt most hogyan értékeltétek, vagy hogyan talált rátok. Már úgy értem, hogy amit elmondtam, hogy az új volt-e, vagy valami olyan, amit már tudtatok. Ennek is örülök, úgyhogy köszönöm szépen, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok következő időszakra. Sziasztok!